A te apád üzletet kötött Hyman Roth-tal, és a te apád tisztelte Hyman Rothot, de a te apád sosem bízott meg Hyman Rothban, sem abban a szicíliaiban, aki a jobb keze, Johnny Olában. És bocsánatot kérek, bocsánatot a szókimondásért, többet ittam, mint kellene. Tisztelettel tudtára adom a jelenlevőknek, nem kell félnie senkinek sem Frank Pentangeli-től. Don Corleone, csicsi az ajtót. Hagyod, hogy így elmenjen. Hadd menjen vissza New Yorkba, már készen áll a tervem. És az öreg már túl sokat ivott. Késő van. Hogy van a baba? Alszik a pocakomban. Remélem fiú lesz ez is. Persze, hiszen csak fiú lehet. Kay, ne haragudj miatt a sok ember miatt. Nem tehetek róla. Tudod, hogy ilyenkor jönnek. Eszembe jutott az, amit egyszer ígértél. 5 éven belül a Corleone család szabályos és törvényes cég lesz. Ennek már 7 éve, Michael. Tudom. Igyekszem, szívem. Mit szólsz ehhez, papa? Az autó